Sok százezer éven keresztül az ősközösségek legmisztikusabb csodája a tűz volt. Liptai Dávid vagyok, experimentális séf. Mindig is jobban érdekeltek a szabad tűzön készült ételek, mert ez az ember és a tűz ősi kapcsolatát elevenítik fel. Nem recepteket akarunk átadni, hanem tűz körüli élményeket. Farkas Ricsi, az őriszentételi Pajta étterem nem mellesleg kibaszott jó séfje, akivel az őrségi erdőben rakunk majd egy nagy tüzet, és egy ősi módszerrel, agyaggal betapasztva sütünk benne halat. Kísérleteztek, terveztek, van egy laboratóriumod, van egy kis üvegházad, ahol szárítasz, vannak itt réteid, ahol kis virágokat, cickafarkat, meg mi egymást gyűjtesz, és bárcsak ez működhetne máshol is. Szerintem működhetne máshol is. Azt gondolom, hogy amit mi csinálunk, egy élő organizmus, együtt élünk a környezetünkkel. Nyilvánvalóan az őrségben az agyagosság, a fazekasság, az agyag bányászat, minden az egy ilyen tök alap dolog, és én azért így kemencével szoktam mókolni, meg a pizzáimat abban sütöm, ezért így tökre megvan bennem az, hogy ezt az agyagban sütést, ezt valahogy vagy be kéne vinni a kemencébe, vagy itt majd csak parázson, de valamit ki kéne vele kapcsolatosan próbálni, mert én nekem ez még abszolút szűz terület. Maga a technológia, hogy valamit agyagban sütsz, hogy gyakorlatilag betapasztod és bent tartod az agyag alatt az alapanyagban lévő összes nedvet, hogy egyszerre kap pörzst, egyszerre kap gőzt, hogy megkapja az agyagnak a terroár ízét, a füstöt, a pörzst, gyakorlatilag szerintem ez egy baromi izgalmas dolog. Sok tüzet raktam már, nagyjából értem a tűzrakás lényegét, de hogyha van speckó dolog, akkor azt azért majd mondd el, jó? Jó. Nekünk van egy barátunk, aki 10 éve foglalkozik gyógynövényekkel, megtanult a bükkifüves embertől, és akkor mondjuk eljön 2 havonta, bejárjuk itt a mezőt, átmegyünk gumicsizmával a patakon, megnézzük, hogy mizu. Ő megmondja, hogy mi az, ami ehető. Én meg kitalálom, hogy ez hogy kerüljön tányérra, és ugye baromi sok olyan alapanyag van, amit mondjuk még a dédmamáink használtak, mert tök evidens volt, és baromira elfelejtettük, és ami mondjuk írott anyag, antikvár, abban is az van leírva, hogy mondjuk ez ehető, de hogy hogyan használ a konyhába, az nincs. Úgy sokkal jobban kéne ismerjük. Én tényleg vagy a gombászás is minden, azért a gyűjtögetés, az volt legelőször. Igen, ugye a gyűjtögetés volt az első, aztán onnan jött a tűzbe ejtett hús sztoria, és mondjuk ha ezek nincsenek, akkor most lehet nem tartunk a konyhánál, meg a sous-vide-nál. Ez tuti nem. De nem egy rossz dolog, hogyha az ember kicsit visszatekint és visszanyúl a gyökerekhez. Ha megnézel egy 300 évvel ezelőtti mondjuk erdélyi szakácskönyvet, tök evidens volt, hogy olyan fűszereket használtak, hogy ánistól elkezdve a különböző borsok, gyakorlatilag ugye ezt meg a szocializmus kiherjelte, és nagyjából így a paprika, piros paprika, fokhagyma, bermuda háromszögbe sűrítette a magyar konyhát. Mit keresünk amúgy, Ricsi? Igazából ebbe az ami izgalmas, hogy ami van, így ami van. Így van. Van itt egy kis, nézd meg, vérfű. Tisztesfű, ezeknek lehet használni a virágját, illetve láttam itt egy kis csalánvirágot, úgyhogy szerintem azt fogunk tudni szedni. Az árva csalánt azt nagyon csípem. Jó, csúcs. Szerintem azért itt van pár cucc. Akkor ez itt a kert. Próbálunk úgy ültetni, hogy az működjön. Nem baj, letépek egy darabot? Nem, nyugodtan. Az Ivánci kertészet, aki segít nekünk palántákba, illetve most kaptunk ősi magyar fajtákat is, amiket így örökbe fogadtunk. Viszont ugye szükséges az, hogy vásároljunk a helyiektől, meg hát nálunk ez a koncepció része is, hogy legyen egy ilyen közösségteremtő része, hogy együtt dolgozunk a helyiekkel. Alapjában véve mondjuk a klasszikus, amit fine dining-unk mondanak, az egy pazarló dolog. És a szakmaiság révén, hogyha megmutatod, hogy mondjuk egy tök egyszerű dolog, ami a Zeller, ami amúgy nagyon-nagyon sok arcú, hogy abból mennyi mindent tudsz adni, és hogyha te mondjuk hozzárakod azt a szakmai értéket, hogy a vendég után azt mondja rá, hogy Szerintem ez sokkal coolabb, mint hogyha mondjuk veszel valami prémium alapanyagot, egy wagyu vagy kőbemarhát, és megsütött szarul. Akkor én elkezdem megcsinálni a tüzet, azzal nem akarlak téged terhelni. Jó?
És Azért majd figyelek. Jó, azért figyelj. Jó, hogy le ne vágjam az ujjam. Oké, király, toljuk. Mindenképp jó lenne, hogyha lenne olyan felület, ahova az agyaggal betapasztott halat szépen egyenletesen el tudjuk fektetni, és mondjuk meg tudjuk fordítani. Mert hogyha azt mondom, hogy rakunk középre egy kis sátortüzet, vagy egy ilyen kis tipit, viszont körbe rakjuk, akkor az még beljebb lehet majd tolni, és akkor azt szerintem jól átizzik. Hogyha 2 emeletet rakunk, van közte egy kis ventiláció, szóval szerintem az be fog gyulladni, meg fogja adni azt a kis stabilitást. Szuper. Tűzszakértés. Itt van egy szalámi. Mennyit szelhetek önnek, uram? Ebből egy ilyen újnyit kéne, és akkor rárakjuk alatt a kettőt összetapasztjuk, Kicsit lehet, hogy ennél még nagyobb alapterülettel nekünk. Aha, azt nézem én, és hozzáteszem? lehet, hogy vagy a tiédből kéne az alapot megcsinálni. Az a lényeg, hogy nagyjából próbáljunk homogén felületet alkotni, amin nincs repedés, nincs hézag. Gyakorlatilag az a lényeg, hogy egyszerre süljön és a saját levében tudjon párolódni. Hát ezt nem hiszem, az kurva jól néz ki. Maximum, ha egy picit szökik, ott mondjuk több pörzs lesz. Több lesz a pörzs, igen. Az meg nem feltétlen baj. Fú, de komoly. Hát ezt nem is Nem hiszem. tűnik rossznak. Nagyon állat. Bedobod? Csúcs. Ez nagyon komoly. Üsd. Bocs, Istenek. Nagyon durva. Fogja, és gyakorlatilag amúgy a pikkeleket, meg mindent le fog húzni. Így van, a bőr az, hogyha szerencsénk van. Isten durva. Nagyon adom. Egy szeletet. Nézzük. De jó ez. Tökéletes. Annyira szeretek vadember módjára táplálkozni.